Persze nagyon szép az akadémia, nagyon jó itt lenni. De Majorkán valahogy jobb az. Megérdemelt pihenőjüket követően jókedvűen tértek vissza az MTK Budapest játékosai a dolgos hétköznapokhoz. Szerdán és csütörtökön a labda ugyan még nem került elő, de hasznos felméréseken vannak túl kedvenceink, akiket arról faggattuk, hogy miként töltötték a rövid szabadságukat. Hosszú volt az előző idény, és volt mit kipihenni. Kellett is az, hogy felfrissítsük így magunkat, játékosok is és a stáb részéről, hogy az új idénynek már teljesen 100%-osan rugaszkodjunk neki. Voltak időszakok, amikor teljesen ki tudtam kapcsolni a labdarúgást, a családnak át tudtam adni maga a gyerekeknek, feleségnek, és azért ezt a szezon közben azért nehéz, mert sokat vagyunk távol, meg keveset látnak otthon. Most ennek volt az időszaka, hogy egy kicsit feltöltődjek velük, ugyanakkor BL döntő, U20-as VB, U17-es EB, mind olyan volt, ami elég érdekes volt ahhoz, hogy ne kerüljem ki. Ugye a mi csapatunk dolgai is, úgyhogy a játékosok pihennek, de az edzők azért már dolgoznak a következő éven. Csapatkapitányunk Németh Krisztián pár napja mondta ki a boldogító igent, ezúton is sok boldogságot kívánunk az ifjú párnak. Nagyon jó nap lett, és szerencsére minden úgy alakult, ahogy elterveztük. 4 nappal ezelőtt volt, tehát még azért friss az élmény, még mindig azért beszéltém, most tényleg emészgetjük, hogy mi is történt valójában, de egy nagyon jó dolog, és örülünk neki, hogy ezt így 17 év után még ő sikerült egybekelnünk, és most már feleségem van. Még az MTK-val kezdődött az a történet, még Garami Józsi bácsi be is hívta egy raportra, és beszélgetett vele, hogy ki lett az új barátnőm, és azóta együtt vagyunk. Főleg ez fiatalon, amikor kimész 17 évesen Angliába, nyelvtudás nélkül, ott nekem ő nagyon sokat segített, ugye beszélt angolul, és ott volt velem tényleg minden nehéz szituációban, és utána végig meghoztuk közösen azokat a döntéseket, még hogyha néha nem is tetszett neki az önfejűségem, és néha tényleg akár egyedül eldöntöttem dolgokat, akkor is támogatott és ott volt mellettem, úgyhogy ezért mindig hálás leszek neki. Már korábban is beszámoltunk róla, hogy Bognár István nem csak vérbeli középpályás, hanem nagybetűs apuka is, aki minden szabad percét kislányával és feleségével tölti legszívesebben. Most már tényleg napról napra új dolgokat fedez fel. Ugye 21 hónapos múlt, próbálunk minden napot kihasználni, mert egyszer csak megnőnek. Tényleg ezt tölt fel a legjobban, hogy vele tölthetem az időm nagy részét. Itthon alig voltunk, itthon alatt inkább Budapestet értem, belföldön sokat voltunk a családdal, Békés Csabán, Balaton környékén, Kapolcson voltunk, Zalacsányban voltunk. Azt a 3 hetet mi tényleg maximálisan próbáltuk kihasználni, illetve külföldre is elmentünk Spanyolországba. Én élveztem, nagyon szükségem is volt úgy gondolom erre a szünetre, mind mentálisan, mind fizikálisan, inkább egyébként mentálisan. Az nagyon jó, hogy nagyon sok meccs van, de a vége az eléggé besűrűsödött. Kicsit hullámvölgybe is kerültünk, úgyhogy így a mentális-fizikális részét illetően is ez a 3-4 hét ez nagyon, nagyon jól jött, és úgy gondolom, hogy nagyon jól ki tudtam használni családdal. Több poszton bevethető nagy munkabírású játékosunk Kocsis Gergő a szünidő alatt sem tétlenkedett, ahogy arról elhíresült mottója is árulkodik. A munka megállhat, de én nem. Most igazából én sose bírom ki test mozgás nélkül, tehát amúgy is mindig olyan programokat választunk, hogy kirándulunk, biciklizünk esetleg, de ugye belevittük a mindennapokba a Vityától kapott edzésmunkát is. Hála Istennek egy jó pár helyre sikerült eljutni. Családdal is, barátokkal is, barátnővel is, úgyhogy nagyon tartalmas volt. Voltam Franciaországban és Olaszországban, meg ugye a Balatonnál. Minden nap erősítés vagy futás volt előírva, és úgy tudom, hogy hála Istennek mindenkinek sikerült elvégezni a kiadott munkát, úgyhogy mindenki nagyon örült.